Ugye említettem Tisza Istvánt, ugye ő Károlyival vívott talán párbajt egy parlamenti csörte miatt, ma pedig mondjuk képzeljük el Magyar Péter és Bencer Tamás egymásnak feszül, és ezt a két képet rakjuk egyébként egymás mellé. Üdvözlünk mindenkit, ez itt a Nacionalista Zóna Podcast legújabb adása. Régen jelentkeztünk olyan adással, ami nem valamelyik tematikus sorozatunkba, a Homo Viatorba vagy a Kineto Barbárba tartozik bele. Most viszont egy ilyen adással jelentkezünk, ugyanis nagyon sok olyan közéleti téma került porondra az elmúlt időszakban, amik igenis érdemesek arra, hogy itt kibeszéljük a Nacionalista Zóna Podcast keretein belül, és a mai adásban a beszélgető partnerem nem más lesz, mint a Homo Viatorból már ismert Máté. Üdvözlök mindenkit, sziasztok! A téma pedig hát nem egy könnyű kis habos kávé lesz, hanem egy igazán masszív téma, méghozzá ha valamilyen összefoglaló címet kellene keresnünk, ami nem biztos, hogy megfelelően leírja majd mindazt, amiről beszélni fogunk, de valahogy fogjuk meg a témát. Az nagyjából úgy foglalható össze, hogy mondjuk a meleg konzervativizmus és az előretörő meleg konzervatív erők jobboldali kritikája, különös tekintettel a Donald Trump hatalomra kerülése, elnöki választása, illetve a Fidesznek a immár másfél évtizedes regnálása és legújabb intézkedéseinek a fényébe. Hát maga a cím sem egy rövid cím, úgyhogy én azt javaslom, hogy fogjuk meg valahol ezt a dolgot és vágjunk bele. Itt az adás elején igazából mondtuk, hogy még ennél is tágabbra, vagy az adás előtt mondtuk, hogy még ennél is tágabbra tudnánk ezt nyújtani, úgyhogy majd igyekszünk valami kereteket szabni, de hogy valami alapkövet letegyünk. Én mindig szeretem az ilyen principiális megalapozásokat egy témánál, és fel is írtam ide magamnak, hogy én ezt itt el fogom sütni. Nagyon sokra tartjuk ugye László Andrást, és hát így az ő nyomdokain is nekem egy alapvetésem így, ha már pártpolitikáról, meg pártokról beszélünk, hogy azért ne higgyük, hogy a Fidesz az egy jobboldali párt. Vannak is olyan barátaink egyébként, akik akár még a szélső jobboldaliság bizonyos csíreit is megkockáztatják a Fideszen belül, de azt hangsúlyoznám és leszögezném itt rögtön az alapoknál, hogy a perenniális politikai kategóriák szerint amúgy a Fidesz az egy baloldali párt. De nyilván, hogyha ezt boncolgatjuk ideológiák és modern politikai kategóriák szintjén, akkor mondhatjuk, hogy ez egy ilyen centralista, populista jobboldali párt, aktuál jobboldaliság értelmében, de így a perenniális, az örökkévaló politikai kategóriák szerint azt azért szögezzük le, hogy a minden eleme, alapvetései, Fiatal Demokraták Szövetsége, az baloldali. Legjobb esetben is egy ellenbaloldaliságot tudunk neki tulajdonítani. Tehát ez az alapállás szerintem, induljunk innen. Jó, szerintem ez egy megfelelő felütés, megfelelően erős felütés. Tulajdonképpen szerintem még egy olyan kört tegyünk meg, mielőtt tényleg így alámerülünk, hogy miért lehet fontos szerinted az, hogy ezzel foglalkozzunk, vagy miért lehet érdekes mondjuk egy ilyen megközelítés? Miért lehet egyáltalán jelentősége szerinted annak, hogy ilyen jobboldali kritikát fogalmazzunk meg? Hát egyrészt azért, mert a magyar politika szerintem olyan szinten bipolárissá vált, hogy a Fidesz az leuralta azt, hogy ő a jobboldali nemzeti tömb, minden más az valami más, leginkább baloldali, és alig találunk olyan erőt szerintem a magyar, akár kitágítva a párt politikai porondról is, ami szintén ezt az idegen szót hozom ide, hogy principiális, de akkor mondjam érthetőbben elvi értelmébe megalapozottan sziklaszilárdan jobboldali lenne. Tehát és ugye beszélgettünk mi többet itt a nap folyamán, az a probléma, hogy jelenleg is amiket itt a felvezetőben mondtál, ugye rengeteg
zavargás, történés volt, és ebbe tényleg azt lehet látni, hogy olyan erők vannak, amihez vagy hozzá kapcsolódott nagyon erősen a ténylegesen baloldali szutyok, mocsok, vagy van a 15 éve regnáló Fidesz, ami tudjuk, hogy milyen, meg amit majd kifejtünk. Igen, itt szerintem így az aktuál politika nyelvére lefordítva talán az lehet így a megfelelő megközelítés, hogy gyakorlatilag oda degradálódott így a magyar aktuál politika, hogy a jobb oldal egyenlő Fidesz, minden más az meg egyenlő pontosan anti-Fidesz. Így van. Tehát, hogy valószínűleg... Csak ez az ő retorikájukban baloldal. Így van. Tehát, hogy ez az, amiben próbálunk egy kicsit rendet tenni, vagy egy kicsit árnyalni ezt a képet legalábbis a magunk szerény eszközeivel. De mielőtt belemegyünk, azért pont emiatt, hogy gyakorlatilag ennyire alacsony színvonalra lett leszállítva a magyar aktuálpolitikának a legnagyobb része, és viszonylag kevesen vannak azok, még akár a mi közelebbi köreinkben is kevesen vannak azok, akik értik ezeket a megkülönböztetéseket. Szerintem nagyon fontos elmondani azt, hogy ez egy jobboldali kritika, tehát ez semmiféleképpen nem annak szól, hogy bármilyen szinten is közösséget vállalnánk, vagy tovább megyek, hogy bármilyen szinten is ne tartanánk a legsúlyosabb ellenségeinknek azokat a valóban szélső baloldali, antifasiszta, liberális, stb. Itt a jelzőket viszonylag hosszan lehetne sorolni erőket, tehát ezt szerintem így egy ilyen fontos szolgálati közleményként szögezzük le az elején, illetve azt is le kell szögezni, hogy ez nem valamiféle, szintén egyébként ugyanezen a szélső baloldali, liberális, stb. Oldalon tapasztalható ilyen zsigeri, ilyen primitív ellenkezés, hiszen vannak olyan intézkedések, amiket egyébként mi el tudunk ismerni, vagy akár el is ismerünk. Természetesen ez nem jelenti azt, hogy kritikátlanul fogadunk el mindent. Én néhány ilyet egyébként ide tudom sorolni helyjel közel a családpolitikát, helyjel közel ide tudom sorolni egyébként a honvédelem ügyének a felkarolását, és egyébként mind a kettőnél tudnék erős zárójeleket nyitni. Ide tudom kötni mondjuk az épített örökségnek a védelmét, szintén erős zárójeleket tudnék nyitni. Szerintem ezeket meg is tehetjük majd később. Igen, vagy akár a határon túliak ügyének azt a kimozdítását abból, ami évtizedeken keresztül a magyar hivatalos politika volt velük kapcsolatban. Ezek feltétlenül pozitív irányba mutató dolgok, és ezeket el is kell, hogy ismerjük. De akkor kezdjünk bele. Még azt hozzáfűzném, hogy én is el akartam mondani, hogy hát nem tudom, hogy merjek-e olyan nagyon nagy százalékot mondani, hogy 90% fölött, de igen magas százalékban szerintem elmondhatom mind a kettőnk nevében, hogy retorikai szinten egyetértünk. Retorikai szinten nagyon sok mindennel egyetértünk a Fidesz kormányzattal és a Fidesz intézkedésekkel. Az a baj, hogy itt a retorikához nem társul a megfelelő gyakorlat, vagy hát egy ilyen operett gyakorlat társul hozzá. És még ahhoz egy megjegyzés, hogy talán jobban megértsük, hogy mi az hogy ez ténylegesen egy jobboldali kritika. Chesterton, vagy nem tudom pontosan ki mondta, most csak egy parafrázist hozok tőle, hogy általában a reformer vagy a forradalmár az tudja, hogy mi a rossz, de nem tudja a jó választ meghozni rá. Tehát mi nem a nihilistának az alapállásával próbálunk ez a témához neki fogni, és hanem megpróbálunk egy sziklaszirált jobboldali alapzatról kritikát mondani, tehát semmiképpen sem favorizáljuk ennek a helyében mondjuk az aktuál politikai baloldalnak egyes képviselőit. És nagyon rossz egyébként, hogy ezt el kell már mondani, mert ilyen szinten bipolarizálódott a magyar politika, és ez nagyon durván tetten érhető a magyar lelkekben, például ha megnézzük a Magyar Péter pártja körüli atrocitásokat, ugye a Fidesz aktivisták részéről, hogy tényleg nem aktivisták, szimpatizánsok részéről, úgyhogy, ja, igen. Igen, és valahol egyébként ez rögtön talán az első kritika is lehetne, hogy annyira kiüresítették ezeket a fogalmakat, meg annyira, és ebben azért a Fidesznek konkrét és elvitathatatlan szerepe volt. Érdemei? Hát az nem akartam az érdemei szót használni, hogy ilyenné vált a belpolitika, vagy ilyenné vált a politikai aktuál politikai berendezkedés, vagy a felosztás itt a magyarországi politikai szintéren, de azt hiszem, hogy ez egyébként világszinten megfigyelhető tendencia. Tehát a Fidesznek az ilyen szövetségesei, meg a hozzá bele
egy oldalon lévők a különböző országban legyen az... Cion jobb oldal és a meleg konzervativizmus. Igen, ahol ugye mindenhol az a felosztás történt, hogy ők a jobb oldal, és van a másik oldal, akik felforgatók, és egyszerűen ezzel olyan helyzetbe került nagyon sok helyen, nagyon sok szituációban a valódi jobb oldal, hogy gyakorlatilag ugye választania kellene, és hogyha valamit meg kellene fogalmazni, ugye mi a valódi jobb oldalt képviseljük, ami egyik sem elkezdül a kettő között, hanem egy harmadik út gyakorlatilag, hogyha így lehetne ezt nevesíteni. Ez a harmadik út is kapott már néhány gellert így az aktuálpolitika frontján, de most nem olyan értelemben, hogy egy történelmi előképekhez csatlakozó harmadik út, hanem ami olyan értelemben, hogy sem ez a meleg konzervatív, sem pedig a baloldali. De lehet, hogy ezt túlbeszéltük, és most már kezdjünk bele tényleg a konkrétumokba. Maga egyébként a harmadik út kifejezés sem feltétlenül, hogy szerencsés erre, de szerencsés idehozni, de nincs, most nem tudnék más jobb kifejezést erre, mert ahhoz is, ugye vannak olyan harmadik utas mozgalmak, akár vagy voltak Franciaországban, amihez azért elég komolyan hozzákapcsolódott az ellenbaloldaliság. Vagy Magyarországon, 2000-es években volt ugye ez a mi épp jobbik harmadik út, ami egy nagyon sikertelen politikai összeállás volt egyébként. Igen. Jó, hogyha neked megvannak esetleg ilyen felvetés szinten a témák, akkor végigmehetünk úgy rajta, hogyha van vonalvezető, csak egy dolog még eszembe jutott ezzel kapcsolatban, hogy én magamban, meg egyébként a körülöttünk, jobb oldal körülöttünk lévő részében most fedezem fel az igényt rá, kimondatlan igényt arra, hogy az aktuál politikával, bár egy ocsmánymocsok egyébként, de muszáj olyan szinten foglalkozni, hogy a principiumokból, az elvekből kiindulva, és rámutatni ennek, meg annak az intézkedésnek, történésnek a hiátusára, mert tényleg kell ez a megalapozottság, és ez hiányzik, ugyanúgy hiányzik, ahogy ez a harmadik út hiányzik. És egyébként így teljesen elvész, tehát nem lesz ennek a harmadik útcsírájának semmiféle narratívája, tehát, hanem ez a két nagyon durva narratíva fog érvényesülni, és a magyar társadalom az úgy mozog a két pólus között, hogy vagy itt van, vagy ott van, tehát nincs másik út. Oké, tehát a konkrétumokra rákanyarodva, én azt javaslom, hogy kezdjünk azzal, hogy a Fidesz populizmusáról szólunk néhány szót, és hogyha te is jónak látod, akkor haladjunk úgy, hogy az ilyen materiálisabb témáktól kezdve majd átúszunk szépen az egyéb elvi, világnézeti témák felé. No, rendben. Pont egyébként ennek nem a materiális oldalának a megragadásával tudnám kezdeni, mert ugye a populizmus, ugye ez a populus, ugye a tömeg felé való tendálással, meg a tömegnek való, a népnek való kedvezéssel, ez nem a magas elvek politikáját implikálja, hanem egy olyan politikát, amit amúgy tudjuk is, hogy a Fidesz csinál, hogy mindig megmérnek mindent, és hogy mondják, a legkisebb vagy a közös nevezőt az arra fognak tendálni. Úgyhogy ez mindig valami nivellatív folyamattal lesz összefüggésbe, tehát mindig a legalsóbb rétegeknek, meg a szellemi szinten, tehát most nem feltétlenül társadalmi szinten, de a szellemi szinten akarjuk megragadni, akkor a társadalomnak és az embernek a legalsóbb rétegeit, legzsigeribb rétegeit, ösztönös rétegeit fogja megragadni, és nem feltétlenül van mögötte reali veritas igazság. Úgyhogy... Igen, és itt szerintem a populizmusnál az nagyon fontos, amit meg kell jegyeznünk, hogy ez pártpolitikai értelemben lehet a sikernek egy eszköze. Vagy ahogy látjuk, ez a sikernek egy eszköze. De ugyanakkor ezt meg egy valódi jobboldali embernek el kell utasítania, mert ez az elveknek mindig, ahogy te is mondtad, az elveknek a leszállítása, meg az elvekből való, vagy az elvekkel való szembefordulás is nagyon sok esetben. Hát igen, és ezzel az a probléma, hogy ismét más tekintetben eljutunk a bipolaritáshoz, csak most egy olyanhoz, hogy van a politikai elit, és van a populusz, és ennyi. Tehát, hogy nincs olyan, hogy mint ami mondjuk a feudalizmusban egy eszmei
eszmei szintű feudalizmusban, most nem menjünk bele a társadalmi, meg a rontott feudalizmusnak a társadalmi vonatkozásaiba, de hogy itt mindig az alapelv, hogy az úr, a király, az urakon úr. Tehát itt meg az van, hogy nincs középréteg. Tehát itt az van, hogy ahogy beszéltünk is róla, nincs harmadik út, nincs egy olyan tömb, egy olyan szerves, organikus tömb valahol a politikai elit és a nép között, egy olyan értelmiségi tömb, aminek saját elvei lennének, és el tudna vonatkoztatni ettől amúgy már az adás elején beszélt bipolaritástól. Igen, és hát az is egy nagyon érdekes kérdés, és talán erre haladhatunk tovább, hogy ez a politikai elit, és ennek a politikai és gazdasági elit, illetve ennek a kialakulása, vagy kialakítása, ami szintén hát minimum erős kérdőjelekkel vagy szintén efelé erős kérdőjelekkel kell fordulnunk, és azt láthatjuk, hogy nagyon sokszor ez ilyen a kétharmados kormányzással megsegített gyarapodás az, amit láthatunk, amire van egy panel, van egy ilyen fideszes panel, amit minden ilyen esetben beszoktak dobni. Ugye szükség van a nemzeti tőkés osztályra, amire azért van szükség, mert egyébként túloldalon meg olyan nem tudom, nemzetellenes, vagy valamilyen internacionalista, liberális, stb. Ilyen posztkommunista, stb. Tőkés osztály van, amivel szemben kell egy ilyen nemzeti alternatívát felépíteni. Csak itt ugye, ami probléma lehet, és majd cáfolj meg, vagy egészíts ki, hogy ezek a nemzeti tőkés osztály túlnyomó része, az nem olyan módon lett tőkés, nem olyan módon jutott ezekhez a javakhoz, hogy mondjuk valamilyen nagyon fontos innovációt talált ki, vagy ő neki volt egy fontos találmány, vagy mondjuk valamilyen nagyon fontos, nagyon értékes dolgot alkotott, vagy valami nagyon fontos szolgálatot tett a nemzet felé, hanem kizárólag ugye a hatalom felé mutatott lojalitás és a hatalomhoz való közelség volt ez a legyünk megengedőek, nem kizárólag, de nagyon nagy mértékben ez volt az eredője ennek a nemzeti tőkés osztálynak, ennek az új elitnek a kialakításának, ami viszont szükségszerűen ahhoz vezet, hogy egy egészségtelen állapotokat szül a társadalmon belül, meg egészségtelen állapotokat szül a gazdaságban is. Ez így van, most beszéltük az adás előtt, hogy vehetjük egy kicsit viccesre is a figurát, akkor most mondhatnám, hogy miből számoltak ki ön ezt? Matematikus? Hogy egy klasszikust idézzek a témához, de... Igen, de bocsánat, egyébként ez is egy olyan nagy probléma, hogy ezek ezerszer elmondott dolgok, hogy tényleg ez a Mészáros-Lőric jelenségről még kimondanom is kínosan érzem magam, amikor kimondom ezt a nevet és ezt a jelenséget így egy ilyen fontos és magas színvonalú podcastben, mint amit mi csinálunk, kimondom ezt a nevet, meg visszahivatkozok erre a jelenségre, de most azért ne tegyük meg ezt, mert az ellenzék is megtette, vagy azért ne tegyük meg ezt, mert ez már közhelyi vált elcsépelt dolog. Hát attól függetlenül ez még fontos, hogy erről szó essék. Hogyne. Meg szerintem ez nem az ellenzéknek a privilégiuma, hogy mondjuk ezekkel viccelődjön és rávilágítson az ilyen gúnyoros dolgokra. De kezdjük ott szerintem az egészet, hogy szerintem ugye azt mondtuk, hogy az elit, a politikai elit, vagy a nemzeti elit, az a szó valódi értelmébe, ahogy azt Génon meg Evola mondjuk kifejtette, meg ahogy László András kifejtették, nem elit, mert semmiféle olyan szellemi megalapozottsággal, meg dignitással, létrendi ranggal nem rendelkezik, ami az elit státuszt adná neki. Ugye itt azért elit, mert az általuk megkreált társadalmi, vagy a kialakult a modern világban, vagy a posztmodern világban kialakult társadalmi struktúrában ők a javaikkal, a szerzett javaikkal kiérdemelték ezt a státuszt, mondjuk így most idézőjelbe a kiérdemlést. És ugye visszautalva talán Platónra, ugye az Államában írja is, hogy a plutokrácia, a pénzuralom, az valahol ott van, mint ahol a demokrácia is van, tehát az egyik legrosszabb kormányzási forma, és jelenleg ugye
ezt látjuk, visszautalva így a nemzeti tőkés osztályra, akik már ugye nem befektetnek, hanem mint elhangzott talán az év elején a gazdasági évnyitóján a doktor miniszterelnök úrnak, hogy kifektetés lesz. Hát nem tudom, hogy most ez szintén azt jelenti-e, mint az MNB botránynál, hogy alapítványokban kifektetik a közpénzt, ami természetesen elveszti közpénz jellegét, mikor már kifektették, de hogy félig meddig komoly dolgokat is mondjunk, szerintem rohadt nagy gond van. Visszautalnék Ángyán Józsefre, aki ugye a Fidesznek volt miniszterhelyettese, ugye 2010-ben alakult akkor már második Fidesz kormányra. Ő csinált nagyon nagy feltáró munkát abból, hogy például az állami tulajdonban lévő földek, azok hogy vándoroltak ki, szintén ez a nemzeti tőkés osztályhoz tartozó réteg különböző holdingjai cégeinek a kezébe, és hát elmondható az, hogy jelenleg a nagyon nagy százaléka, ismét nem akarok hülyeséget mondani, a Magyarországnak, a termőföldnek körülbelül 15 ember kezébe van, akik, meg 15 körnek a kezébe van, akik szintén beköthetőek ehhez a nemzeti tőkés osztályhoz. És egyébként, bocsánat, itt egy szóba szeretnék belekapaszkodni, amit mondtál, illetve egy irányba így félig kikacsintottál, hogy itt az elitnek a kérdése, és itt hagyd legyek egy pillanatig az ördög ügyvédje, hogy te úgy gondolod, hogy ez a réteg, ez tökéletesen kontraszelektált, vagy pedig vannak benne olyan tehát most arra gondolok, hogy ugye a Fidesz is bejárt egy utat, és mi most a kritikát fogalmazzuk meg ezzel az úttal kapcsolatban, de van-e olyan, akit látsz ezen az úton, vagy ebben az egész ilyen elitben, és akinél valamilyen ilyen fölfelé törekvést meg lehet figyelni, vagy vannak-e ilyen körök csoportok, vagy ez szerinted teljesen ez ilyen kontraszelekció, ilyen értelemben vett kontraszelekció, mert azért ezt nem lehet elvitatni tőlük, hogy van köztük, mit tudom én, tehetséges, meg jól helyezkedő, meg stb. De az ilyen értelemben vett kontraszelekció az, ami uralja ezt a réteget. Pár hónapja megjelent ugye magyarul a Kalergi terv nevezetű dokumentum, vagy egy ilyen könyv. Kalergi tervről nagyon kevés, hogyha valaki meg szeretné venni, vegye meg nyugodtan, Kalerginek az írásai vannak benne, de magáról a tervről kevés szó esik. Ugye általunk egyébként egyáltalán nem tisztelt, de nagyon érdekes életutat bejárt Kalergi grófnak az írásai vannak benne összeválogatva, és az egyikben ő írja azt, hogy olyan, nem nevezem evolúciónak, ennek a társadalmi szelekciónak az eredményeképp olyan tulajdonságok kerültek előtérbe, ahogy valaki a társadalmi ranglétrán előre haladhat, amik nagyon jól visszaköszönnek a szerintem egyébként ilyen értelemben kontraszelektált fideszes elitben, mert hogyha visszanézem azokat az arcokat, nem vagyok vele annyira képbe, de amennyire a tudásom engedi, visszanézem azokat az arcokat, mint például itt a hivatkozott Ángyán József és a hasonló karaktereket. Ilyen értelemben a Fidesz de valóban kiszelektálta magából ezeket, és olyan karakterek érvényesültek, akik ebben a gazdasági, félig meddig maffia hálózatszerű világban ebben jól érvényesülni tudnak. Tehát szerintem az a helyzet, hogy nem tűr meg a Fidesz magában egy belső ellenzéket, de a belső ellenzék látszatát szeretnék kelteni, és itt ugye visszautalnék most Lázár Jánosra, aki ugye a mainstream aktuál politikai jobboldal holdudvara egy része, az most lehivatkozik, mert hogy ugye mondta, hogy luxizás, ugye a neres kullancsok, meg ezeket lerázni magunkról, illetve a halálbüntetés visszaállítása, meg szerintem neki tudatosan felszerettek volna építeni az elmúlt években egy olyan karaktert, aki egyrészt a gőzlevezető szerep a Fideszen belül, aki mindig kikacsint. Ugye vita is van köztünk, hogy most ő vagy így a mi társaságunkban, hogy most ő tudatosan építi magát Orbán helyére, vagy sem, de lehet, hogy neki ez a neki szánt karakter, illetve egy olyan karaktert látszatát keltette, aki ez a régi klasszik magyar földes úr, aki a néppel törődik, tehát ez a Tisza-szerű horribile dictu Tisza-szerű. Nem, Nem, Tisza István-szerű karakter,
És szerintem ez inkább az, hogy legyen egy ilyen karakter, ez a belső ellenzék, és majd ezzel is lehet a százalékokkal itt játszani, hogy ő megmond ilyeneket. Én nem látok olyan karaktert, aki Nagy Mártont, vagy lehet, most mondhatnám ezeket Egyébként én a Lázárnál annyira vagyok megengedő, hogy ezt a szerepet, ha ezt szerepként kapta meg, akkor azért kapta meg ő, mert ez azért az ő személyiségéhez nyilván. Könnyen hozzáfésülhető, vagy illeszthető. Igen, csak aztán nem mindegy, hogy most a személyiség és a személyiségben meglévő alapelvek, alapállások érvényesülnek, vagy maga a karakter az elviszi, és csak a kreált karakter lesz az, ami dominálni fog. Igen, egyébként itt a karaktereknél nagyon érdekes, hogy ugye itt könnyen érhet minket esetleg az a vád, hogy ilyen kiragadott személyek alapján ítélünk meg egy teljes politikai garnitúrát, vagy egy politikai oldalt, de azért itt volt egy fontos megjegyzésed, azt hiszem még az is a felvétel előtt történt, hogy azért ezek a karakterek nem véletlenül alakulnak ki, meg nem véletlenül van ez így, ahogy van. Tehát itt a felvétel előtt beszéltünk még arról, hogy vannak ezek a karakterek, akik így jól szimbolizálják az egész politikai garnitúrát, vagy ezt a politikai oldalt, és ugye itt érhet minket az a vád, hogy néhány kiragadott személyen keresztül ítélünk meg egy teljes ilyen politikai oldalt, de neked volt erre egy nagyon jó megközelítésed, amit szerintem érdemes itt elmondani a adásban is. Pont visszautalhatunk akkor erre a kontraszelekcióra, hogy ez a pártpolitikai világ szerintem, úgyhogy én ezt nem láttam belülről, csak erre tudok következtetni. Ez ilyen karaktereket tenyészt ki, és ez a karakter lehet, hogy már csak ebben a millióben érzi jól magát. És itt érdemes lenne egyébként, hát most nem pszichológiai jelleggel, csak így hogy mondjam, megfesteni, vagy ezeken a karaktereknek a szűrőin keresztül látni a Fidesz mi volt. Tehát most itt gondolhatunk akár Deutsch Tamásra, aki hát tudjuk, hogy nem azért lisztes az óra, mert több pékségben dolga, vagy malomban. Az ország egyik fontos sportolója. Igen, akkor nem tudom, mit van az Orbán Balázs esete, aki ugye még szerintem pár évvel ezelőtt próbált feltűnni olyan színben, hogy a kommentárba ugye még talán oda is írogatott, a kommentár is megérdemelne szerintem egy külön adást, meg az irányvonal, mert az a Fidesznek az is egy egész érdekes fényben tüntetné fel magát a Fidesz jelenséget, de ugye például Orbán Balázs, aki a neokonzervativizmus, meg a Scruton, meg az MCC, meg ezekben a vonalakban ugye eléggé ott volt, és ugye neki volt most az a hazaáruló megjegyzése, hogy meg kellene adnunk magunkat az oroszoknak, mert mi 56-ból ezt tanultuk, ugye. Hát ő tanulta ezt, igen, de nem is tudom, hogy még kiket, nagyon sokakat lehetne. Például egy ilyen Rogán Antalt és az ő kedveseit igen. ide föl lehetne sorolni, és ugye ezek valóban ilyen szimbólumértékű karakterek, akik valahol bemutatják ezt a Fidesz jelenséget, és ezzel kapcsolatban különböző botrányokat is hozhatunk, és különböző karaktereket is behozhatunk még a botrányokkal kapcsolatban, amik megint csak alkalmasak arra, hogy hát egész egyszerűen vannak olyan jellegű történések, amikor szerintem egy jobboldali embernek így venni kell a kalapját, és azt mondani, hogy én most lelépek a színpadról. Hogyne, hát mondjuk szerintem aki a legemblematikusabb, Szájer József, hogy megemlítsük, tehát ott egy jobboldali embernek venni kellene a kalapját, és nem azt mondani, hogy egyedül az a problémám vele, hogy a kutyád megette a cipőfűzőmet. Igen, hát ugye Szájer József vette a kalapját, vagy kipáját, és lelépett a színpadról, ami idáig azt mondhatjuk, hogy elég nehéz azt elhinni, hogy nem tudta senki róla, hogy melegorgiákra jár, és milyen beállítottságú, de mondjuk legyünk megengedőek, és nem tudták, de az, hogy évekkel később őt így reaktiválják, és teljesen így visszahozzák a közéletbe. Nem tudom, hogy mi a motiváció. Én azt hiszem, hogy innentől kezdve, vagy ez az a pont igazából, amikor azt lehet mondani, hogy ezen a ponton jobboldali embernek azt kell mondani, hogy nem.
Tehát lehet, hogy a Szájer József egy nagyon jó jogász, meg egy kiváló szakember, meg stb. De olyan vonalakat lépett át, meg olyan dolgokat művelt, ami után legyünk megint nagyon megengedőek és nagyon polkorrektek, hogy vonuljon vissza a kis tanyájára, vagy a kis nyaralójába, és csináljon, amit akar, vagy olvasson könyveket, vagy írjon, vagy mit tudom én, csináljon, amit akar, de ez egy olyan pont, ami után egyszerűen nincs visszatérés, amennyiben feltételezzük, hogy jobboldali ez az adott politikai közösség. Nem feltételezzük, de ugye, mint az elején elmondtuk, tehát legyünk megengedőek, és ugye a retorikát, amit ők magukról mondanak, azt tegyük a virtuális valóság középpontjába, és legyünk megengedőek, de ugye azt ne felejtsük el, még most eszembe jutott, hogy ugye ez az úriember azt írta a sziklaszilárd magyar alaptörvényt, tehát amit most azt hiszem 15. alkalommal módosítanak, azért visszautalva az elvek szintjére, tehát ez is mutatja, hogy milyen instabil az a valóság, hogy amit ez a politikai közeg felépített, hogy mindig az alapkőhöz hozzá kell nyúlni. Ez azért nem normális, tehát hogyha... Igen, viszonylag nagy rendszerességgel hozzányúlnak egy Gránit Szilárd amit egyébként Szájer József szövegezett meg. Tehát ez azért így, ez is önmagában egy eléggé ilyen szimbolikus történet. Meg akkor egyébként itt van, hogyha már erre a melegebb vizekre elvesztünk, behoznám ide a nemzeti keresztény étoszt, amit ugye akik ezen étosz és ezen stílus fényében határozták meg magukat, meg kifele ezt mutatták, azért egy páruknak beletört a bicskája, nem éppen ebbe a nemzeti keresztény vonalba beleillő cselekedetekkel, tehát ez se egy normális vonal. Itt milyen Bese atyára lehetne, vagy akár hogy hívták a Győr polgármesterét, aki legalább konzervatív dolgokat csinál. Igen, ő legalább nőkkel csinálta, amit csinált, de egy kicsit kontrasztos volt addig magáról kialakított képpel szemben. Igen, tehát hogy ezek megint csak azok a botrányok, aminél egy jobboldali embernek azt kellene mondani, hogy nem. Tehát, hogy ezek olyan dolgok, hogy meg lehet magyarázni, meg lehet azt mondani, hogy itt következménye van a dolgoknak, hogy minden. Hát ugye ezt is, bocsánat, hogy szabad vagyok, de ugye ez is most egy ilyen adóásza szintén az előbb tárgyalt Lázár Jánosnak, hogy ők az egyetlen politikai közösség, ahol börtönben, ugye a Völner Schedel ügy, ahol szintén a kegyelmi botrány, ugye hát azt azért ne felejtsük el, hogy az egyetlen politikai közösség, ahol börtönbe mentek a tagok. Hát én kíváncsi lennék, hogy mi van még a háttérben. Igen, szerintem, és akkor még különböző ilyen Elios botrány, meg a Tiborcs, meg a stb. Ezekre is akarok menni. De fölírtuk a gazdasági topikot is egyébként, amihez ez kapcsolódik, de mondd csak, bocsánat. Igen, csak én megint így, hogy mondjam, kényszeresen visszatérek, meg így elfog az érzés, miközben ezekről a dolgokról beszélünk, hogy olyan, mint hogyha így felolvasnánk a Partizán vagy a 444-nek a főcímeit. Véletlenül és ez annyira rossz dolog, hogy ez a kétbitessé alakított politikai felállás, ez belekényszerít egy olyan szabadkozásba, amit ezzel kapcsolatban így én magamon érzek, hogy valahogy ezt így tisztázni kell, meg rendbe kell tenni, holott hogyha mi állandóan hazaárulás, nemzetárulás, stb. Beszélünk, akkor az miért nem hazaárulás kategória, hogyha valaki mondjuk 400 milliárd forintot lop el a közös vagyonból, vagy az államtól, vagy az állampolgároktól. És ismét nekem ez rohadt nagy vesszőparipám, jó, hogy visszakanyarodunk néha így az adás közben erre, hogy az elmúlt 15 év narratíva háborúja az kétbitessé tette, bipolárissá tette nem csak a társadalmat, hanem... a gyökerei jó. Persze, oké, csak maradjunk a megragadhatóság, igen, meg maradjunk a megragadhatóság talaján, majd az hosszabb beszélgetést igényelne, hogyha ilyen mély
tényleg vagy ez vagy az vagy, és ezt a lelkedben érzed. Tehát ez az öncenzúra, amiről már beszéltünk, hogy itt szabadkozni kell, holott, és ez egyrészt, ne fogalmazzak túlságosan sarkosan, ez a tényleg nemzeti és jobboldali magyar elitnek a hibája, hogy nem tudott egy olyan réteget, egy olyan organizmust kitermelni magából, ami tud olyan szinten narratívát kreálni és tematizálni, mint mondjuk a faszopó komcsik tudnak, a Partizán, meg ezek, mert igen, ez meg az ő sikerük egyébként. Igen, tegyük hozzá azt, hogy azért ezt is a Fidesz öncélúan felszokta használni, de azért itt volt egy nagyon komoly, konkrét, véres fizikai terror, ami elvezetett ahhoz, hogy azok a többnyire már azért ilyen leszálló ágban lévő, de azért még létező nemzeti elitek, meg értelmiségi vonalak, azok konkrétan szó szerint ki legyenek írtva a szó szoros értelmében nagyon sok esetben. Tehát én ezt elfogadom. Igen, csak nem indultunk handicappel, viszont a feladat az adott, tehát igen, soha nem késő ezt pótolni. Vegyük úgy, hogy ez az adás ennek a csírája lenne. Tehát, igen, legyen így. Úgyhogy szerintem ezen a vonalon tovább haladva nem tudom, hogy még ide a gazdasági topikhoz van-e olyan fontos mondandód, amit feltétlenül el szeretném mondani, mert egyébként nagyon sok mindent lehetne, de mik azok a nagyon fontos sarokpontok, amiket itt te feltétlenül szeretnél elmondani? Nem tudom, nekem ugye jobboldali ismerőseim így a Fidesz, ugye második Fidesz kormánytól, ugye 2010 után 1-2 évvel már mondták, hogy hát ez úgy bajtársi körben is, akiket nagyon szeretünk, ez tök nemzeti szocialista politika, amit a Fidesz folytat, tehát mintha lemásolnák az NSZDAP-nak mit tudjam én, a 12 pontját, de az NSZDAP programját, meg stb. Gazdaságpolitikai tekintetben. Több ilyen rövidlátóságról is. Igen. Nem csak arról, hogy 2012-ben valaki az NSZDAP így szeretné reaktiválni, és ott kimaradt azért néhány évtized, ami szerintem nem feltétlenül teszi ezt lehetővé, de azt is, hogy azonosítja, vagy egyenlőséget tesz közé, meg a közé. Tehát, hogy ez rögtön kettő politikai súlyos rövidlátás. Igen, de hogy ettől a súlyos rövidlátástól, meg hogy ilyet feltételeztek nagy újongásban itt amúgy szeretett barátaink, eljutottunk odáig, ugye, hogy kifektetett alapítványokba kifektetett nemzeti vagyon, amit egyébként egy pénzügyi trükkel ugye realizáltak, úgy tették ezt likviddé, és eladták, hogy eladták annak, hogy ezt a devizásokat segítették meg ezzel, ugye, és nagy devizás nemzetmentést csináltak, tehát eljutott, és e között nagyon sok minden van, hogy itt akár a kastélybotrányokat lehetne említeni, de szerintem ezek rohadt fontosak, és ismét visszakanyarodok egy pár gondolattal ezelőttre, hogy nem foglalkozunk eleget ezekkel a kérdésekkel, hanem szintén a független, egyébként baloldali média az, aki egyébként tök minőségileg sok esetben feltárja ezeket a kérdéseket. És ja, ennyi. Igen. És nyilván egyébként önös politikai céljaira használja. Tehát, hogy és ezért feltétlenül még csak követ se lehet vetni rájuk. Tehát, hogy ezeket az ilyen korrekciókat, meg kritikákat, meg feltáró munkákat valóban ezt a jobb oldalnak kellene megcsinálni. Igen. Ha létezne jobb oldal, vagy létezne komoly erőkkel rendelkező jobb oldal. Még egyébként az előző topikunk ugye az volt, hogy a karakterek. Most eszembe jutott egy gondolat ezzel kapcsolatban, hogy ugye hogy mekkorát süllyedt konkrétan 100 év alatt a magyar közélet. Ugye említettem Tisza Istvánt, ugye ő Károlyival vívott talán párbajt egy parlamenti csörte miatt, ma pedig mondjuk képzeljük el Magyar Péter és Bencer Tamás egymásnak feszül, és ezt a két képet rakjuk egyébként egymás mellé, hogy ez az, amiről beszéltem akkor, hogy nincs meg ez, hogy az organikus réteg, ami a magyar társadalom elitjét adja, vagy az ömét, az urak nincsenek meg. Nagyon jó kép. Lehet, hogy majd ez lesz a borítókép ennek a műsornak. El tudom képzelni. Az előbb említetted, hogy a valóság és a valóságérzékelés, a valósághajlításnak a témája, ami szintén itt a kritikánknak súlyos tárgya lehet.
és szerintem ebbe az irányba kanyarodjunk el, itt egy kicsit már talán így elemelkedve a nagyon szigorúan vett materiális dolgoktól, hogy egy nagyon fontos, és részben a legutóbbi idők botrányaiban, ugye ezt az adást, ezt április 1-én vesszük fel egyébként. Boldog bolondoknak, mindenkinek. Szörnyű szerintem, de mindegy, ezek nem poénok ezen a napon, de nem baj. Rakjunk el néhány ilyet ebben az adásban is. Humorbombon. És tehát, hogy szerintem egy nagyon fontos dolog, és ugye itt az elmúlt napokban sorra jöttek ki olyan videók, ahol, ahogy említettük ezt is már korábban itt az adás során, ahol ilyen Fidesz szimpatizánsok, hát látszik, hogy nem a legmagasabban kvalifikált Fidesz szimpatizánsok, így gyakorlatilag fizikailag betámadják a Tisza pártnak a standjait, amikért én különösebben sok könnyet nem hullatok a Tisza párt standjaiért, mert pont leszarom, hogy mi történik velük, abszolút nem érdekel, de maga az az indulat, maga az az iszonyat feszültség, ami dolgozik, láthatóan dolgozik ezekben a figurákban, akik ott megjelennek, az viszont nagyon is alkalmas arra, hogy kritika tárgyává tegyük azt az álvalóságot, amit a Fidesz itt fölrajzolt, és azt az ilyen álfeszültséget, meg háborús viszonyokat, amiket a Fidesz fölrajzolt az elmúlt évtizedekben elénk, vagy a szimpatizánsai elé, meg abban a feszültségben, amiben tartja őket. Miközben egyébként valóban vannak olyan tényezők, akár világszinten, akár hazai szinten is, amik valóban egy ilyen nagyon komoly kihívásokat jelentenek a magyar társadalom számára, csak ezek nem feltétlenül azok, amiket fölrajzolnak elé. Hát visszautalva ismét a populusz kifejezésre, hogy nagyon érdekes volt, ugye 2 videó volt, amit én legalábbis tudok, hogy vagy nem tudom, 5-6 is volt már, de 2, ami nagyot ment, úgymond. Az egyik ez a fehér galléros bűnöző, az a ilyen félig cigányszerű maffiózó valaki. Az egyik, csak jegyezzük meg őt, mint képet, és a másik meg a picit lecsúszott csöves bácsinak kinéző szakállas úriember, hogy és mind a ketten ugye betámadták elég agresszívan a Tisza standokat, és hogy milyen durva, hogy a polaritás, a bipolaritás az már abban megfigyelhető, hogy itt ez a nagy fideszes közeg, és ott van amúgy egy tök drága holmikba felöltözött fehér galléros. És azt hiszem, hogy ott az egyik problémája annak az úriember, hogy az üzletei előtt történik ott a standon. Na mindegy, egyébként ugye utána posztolt talán Magyar Péter egy képet róla, hogy semmilyen Zsolttal van közös fotója. Seresnek volt az embere, vagy igen. De hogy itt van ő, maga a csöves bácsi, aki nem biztos, hogy csöves, csak úgy néz ki, és hogy ugyanaz a tendencia érvényesül mindkettőben, és hogy ez nagyon durva, hogy ez megint szerintem azt támasztja alá, hogy minőségi különbség nagyon nincs az emberek között, így ha a nagy egész képet nézzük, csak a pénzügyi egzisztenciális vonalon lehet, de létrendi rangjukban nem igazán. Igen, és azt is hozzátéve, hogy valószínűleg ez az üzletei előtt igazságot szolgáltató jó ember, meg a csövesnek tűnő bácsi, az soha az életben semmilyen közös közegben nem létezhetett, és nem járt, és nincs kapcsolódási pontjuk, és tényleg annyira látszik, hogy 2 teljesen különböző karakterről van szó, és mégis, mivel egy virtuális valóságban élnek mind a ketten, egy ilyen Fidesz által fölrajzolt virtuális valóságban, ezért történik az, hogy ugyanazt a mechanizmust, vagy ugyanaz az ilyen pavlovi reflex lép életbe gyakorlatilag, amikor ezt a Tisza standot meglátják, hazaáruló, stb. Tehát, hogy, és megint nem ezt ismét csak ilyen papagájszerűen elmondom, hogy nem a Tisza standjának a védelmében, mert azt sem tudom, kik vannak ott, nem is lehet tudni, hogy a Tisza egyébként mit képvisel, de tehát nem erről szól az egész történet, hanem arról, hogy a Fidesznek az álvalósága az mit rajzol fel elénk, vagy hát nem elénk, inkább a saját szimpatizásai, meg a társadalomnak egy nagyon jelentős része. Hát ezt nagyon nehéz lenne egyébként most szerintem, szintén túlfeszíteni az adás kereteit, hogyha ezt megpróbálnánk megpróbálnánk ki teljes egészébe feltárni, vagy egy egész képet rajzolni róla, de csak néhány pontban, például ugye háború van, mi vagyunk a békepártiak. Trumpok voltunk Trump előtt, akkor mi állunk ki talán egyedül Izraelért, meg
nem is tudom még mik az ilyen topikok, amik még nagyon sarokkövei ennek a virtuális valóságnak. Hát szerintem az ilyen korábban volt ugye ez a migráció elleni harc, ami kerítés, építés. Mondjuk a kerítés építésben azt kell elismerni, hogy a kerítés fölépült. Egy része. Máshol meg át lehet menni zöld határon, de ez ismét az, hogy most én szabadkozzak egy kicsit, én tök kívánatos dolognak tartom, hogy legyen egy kerítés a jelenlegi helyzetben. Tehát mi még lehet jobban csinálnánk ezt, hogyha tudnánk tanácsot adni, hogyha valaki tanácsadó megkerest minket. Igen, nem tudom, ez nagyon messzire visz ez a téma, a virtuális valóság, de ebből szerintem az látszik, egyébként a Tisza is populista, mert ő meg azokat neki sincs elve, csak ugye azt a populusnak azt a részét szeretné kihasználni, aki egyébként sok esetben jogosan van elege ugye magából a fideszes kormányzatból, de emellett nincs ugye neki se semmiféle ideológiai meghatározottsága, hanem ilyen stílusbeli dolgok vannak, ugye volt nekük ez a himnuszuk, ami abban megjelentek ugye nemzeti elképek, stb. Meg hát amikor Bocskaival lovon, stb. Kereszt, ott van az oroszlán fel, és ez oké, ez rendben van, és nagyon, nagyon érdekes csak ezt egy gondolat erejéig, hogy van ez a része, ez a centrista, keresztény nemzeti vonulata a Tiszának, de ugyanakkor van valami LMBTQ párti nőszemély, aki ugye Bódis Krisztina, elfelejtem, nem vettem annyira komolyan, hogy megjegyezzem a nevét, konkrétan ő, meg valaki más is olyan dolgokat, meg olyan hangulatot keltett a Tiszának a március 15-i ünnepségén, vagy protesztjén, hogy minthogyha én néztem ugye a felvételről, mintha a francia forradalomba érezném magam, ment az akasszátok fel a királyokat, ilyen guillotine, meg ilyesmi, és hogy nagyon érdekes, hogy ott van az a centrista, ez az enyhe jobbos biliő, és akkor ott van mellette ez a véres szájú Petőfi, meg költeménynek a szavalása, meg tényleg egy ilyen francia forradalmi, meg guillotinos hangulat. Ott hozzáteszem, hogy a másik oldal is szintén ugye ezt mondta, és azt is hozzá kell tennem, hogyha visszamegyünk a principiumok tekintetére, ezek ideológiai szempontból egytőről fakadnak, csak most itt az a helyzet ugye, hogy a Fidesz az gazdasági, meg mindenféle tekintetben túltolta a biciklit, és ebből a magyar embereknek jogosan van elegük. Igen, itt visszakanyarodva az álvalóságoknak a fölrajzolásához, szerintem itt azért is egy hatalmas nagy probléma ez, és mindamellett, hogy minden, amiről beszélünk, az nagyon komoly probléma, de ez az olyan jellegű probléma, ami, hogy itt nagyon, nagyon leegyszerűsítsem, ugye ez amikor farkast kiáltanak nagyon sokszor, és amikor valós probléma fog beütni, vagy valós probléma fog fölmerülni, akkor viszont valószínűleg már nem fognak reagálni az emberek. És itt szerintem ez olyan szinten ragadható meg, hogy ugye egy ilyen permanens háborúba állunk, nem tudom, Brüsszellel, meg az árnyékbirodalommal. Igen, tényleg ez a folyamatos ilyen, már árnyékbirodalomok, egy ilyen árnyékbox, meg ilyen keménykedés történik, és én elhiszem, hogy mondjuk ezek között, a politikusok között valóban van feszültség, akár mondjuk gazdasági természetű ilyen feszültség is felmerül, meg stb. De valójában ezek a harcok, hát ugye ez is ilyen nagyon, nagyon szemléletes volt, amikor ilyen ezzel a háború feliratú plakáttal, teli plakátolták az egész országot, meg volt talán valami olyan plakátkampány is, ahol hát ez nem békepszichózis, hanem háborús pszichózis van. Amikor ilyen bombák hullottak alá így a levegőből, az is valamilyen fideszes plakátkampány volt, és eközben és most itt félig meddig kikacsintva, hogy az ukrán irányba, hogy eközben meg ilyen olyan vállalhatatlan kritikát fogalmaznak meg mondjuk az ukrán néppel szemben, és most megint csak nem egy ilyen Zelenszky pártolásba fogok belemenni, mert távol álljon tőlem, de ott meg azok, akik mondjuk, és most teljesen mindegy, hogy most hogy értékeljük, meg nem fogunk belemenni ennek az értékelésére, mert bőven túlfeszíteni a műsor kereteit, de ott meg olyanokat, akik
saját felfogásuk szerint a hazájukat védik, és adott esetben mondjuk tényleg a saját városát védi, vagy a saját családját védi, vagy stb. Azokról meg olyan szinten beszélnek, meg olyan lekezelően, mint hogyha az ő, tehát hogy ez a kettő között olyan hatalmas feszültség és ellentmondás feszül, ami megint csak feloldhatatlan. Igen. Szerintem, hogyha túltekintünk ezen a virtuális valóságon, amit felrajzolnak. Hát most egy konkrét... Tehát, hogy mi állunk háborúba, amikor mindenki bekapcsolja otthon, nem tudom, a fideszes szavazó bekapcsolja otthon a Hír TV-t, vagy a kedvenc szakértői elmondják az ilyen dörgedelmes baromságaikat, és ez a háború, miközben valakiket meg lebombáznak, szétlőnek, stb. Drónok röpködnek fölöttük, és most mondom, ez független attól, hogy milyen értékítélet van ebben a háborúban, de hát ott ez történik nap mint nap. Ja. És arról meg olyan hangsúllyal beszélnek, amilyen nem beszélnek. Egyébként mennyi semmire kellő fotel alakú, szétfolyó testalkatú szakértő megélhetését biztosítja az, hogy ilyen nem ez a MCC-s meg egyéb színekben beszélhet, meg elemezheti a háborút, és akkor nem tudna 10 fekvőtámaszt lenyomni, nem, hogy egy karabélyt. Abszolút. Na mindegy tartani, de ez picit intellektuálisabb ajánló, hogy mindenkinek ajánlom Hamvas Béla Vízöntő, illetve a Gustave Le Bonnak a Tömegek lélektana című írását, mert nagyon jó szellemi megalapozást ad ahhoz, hogy ebben a korban, és amúgy a tömegnek milyen a pszichéje, hogyha az egyénnek milyen a pszichéje, hogyha tömegként funkcionál. És a Fidesznél vannak olyan szakemberek, olyan kommunikációs, meg pszichológiához értő szakemberek, akik ezt például kurva jól ki tudják használni, szerintem akár az említett plakát kampánnyal, illetve akár azzal a híres gyerek műsorral, amit mondjuk előadtak a múlt évben, hogy nem akarunk háborút, ugye, megjön a háború hasonló. Igen, nagyon szürmek, hogy a Brüsszel ellen indított hadjárat második fázisát ezennel megnyitom, ugye nagy vezérünk is ezt mondta, tehát ez az ilyen narratívával építik azt a virtuális valóságot, amiben egyébként az ország nagy része él. Másrészt pedig konkrét példa, tehát erre emlékszem, azt beszéltük is barátainkkal, hogy hónapokig nyomta a Mandiner is, hogy mindjárt összeomlik az ukrán front, meg a tököm tudja meg, hogy tényleg 1000-en halnak meg Oroszország mindjárt lerohanja, és mindjárt jó lesz. Ehhez képest mit látunk? Tehát egész végig kurszban volt Oroszország területén a hadszintér, és annyit tudtak elérni ott ugye, hogy amerikai segítséggel az oroszok, mert ugye az Amerika megvonta ugye a felderítési adatokat az ukránoktól, akkor tudták ugye bevenni nyilván egy katonai bravúrral amúgy, hogy ott a vezetékeken ugye átjutottak az ellenség hátába kerültek, ez rendben, de ez nem működött volna ugye anélkül, hogyha nem vonják meg a felderítési adatokat, de lényegtelen. Tehát az, hogy tényleg az amúgy szalagcímekből, meg leadekből tájékozódó, propagandából tájékozódó fogyasztónak és egyébként szavazónak, azt ne felejtsük el, tehát, hogy neked, nekem, mindannyiunknak ugye itt annyit ér a szavazatunk, mint ennek az embertípusnak, vagy egy analfabéta csőlakó cigánynak. Tehát ezt azért fontos megint leszögezni itt. Hozzáteszem, itt tényleg csak egy zárójel, és nem akarok mindig ilyen ördögügyvédje meg kikapcításokat tenni, de egyébként ugyanez a jelenség megvan amúgy a túloldalon is. Tehát, hogy ott is megvannak ezek a szakértők, akik igazából ugye nem a tényekről, hanem a lelkeknek beszélnek. Tehát, meg az ilyen vágyvezéret, gondolatok kivetülését mondják el ilyen szakmai körítéssel. De zárójel bezárva. Igen. Jó. Részemről ennyi, mert ezt a virtuális valóságot ezt aztán lehetne elemezni napestig, de... Igen, és ez is egy rettentő káros dolog. Szerintem, hogyha már úgyis belekaptunk az ilyen külpolitikai dolgokba, akkor harapjunk egy nagyot, és lássuk neki a szaftos falatoknak. Ugye itt egy nagyon fontos kérdés, és talán ez már korábbi podcastekben is felmerült, meg hát nyilván az ilyen szélsőjobban egy ilyen állandó téma, de nem véletlenül, meg nagyon fontos is, hogy beszéljünk erről, de az a fajta ilyen filoszemita hozzáállás, amit a Fidesz részéről láthatunk, és itt aztán végképp ki lehet szélesíteni a
a fókuszt, hiszen Donald Trumptól elkezdve ez tényleg egy olyan integráló dolog, ez a közös többszörös, vagy a közös nevező az összes ilyen meleg konzervatív, kóser konzervatív alakulat között, hogy ez tényleg mindenkinél konkrétan megvan, és ugye, ahogy mondtuk, április 1-én vesszük fel ezt az adást, és holnap érkezik hazánkban maga Benjamin Netanyahu, aki ennek az egésznek egy ilyen központi figurája, és működik a kémia. Működik a kémia. Megafon készül, mindenki díszmagyart vesz. igen, itt aztán komoly műsornak leszünk szerintem szemtanúi. Én egyébként nem, ez is egy rohadt nagy téma, meg beszéltünk azt hiszem erről már a Homoviátor egyik adásában is. Szerintem ez egyébként van egy ilyen tendencia a zsidóság egy részében, meg ebbe a cionista irányvonalba ezt lehetne egyébként még akár szűkíteni is, hogy miben, hogy mindenhol jelen legyenek. És ez ugye az alapelv, azaz a szabálytalan előzés alapelve, vagy annak az alapelve, hogy amit nem tudsz legyőzni, annak állj az élére, tehát akkor kell építeni egy cionista jobboldalt, el kell venni a jobboldal narratíváit. Ez egyfajta hamis messiás, és ebben is talán, hát nem tudom, hogy mondhatjuk ezt, hogy Trumpobbak voltunk Trumpnál, vagy előbb voltunk, mert ott is működik a kémia, tehát... Szerintem azért ott nehéz megelőzni Trumpot. Igen. tehát ott azért tényleg annyira csúcsra van jár. De hát ezt egyébként Trump az saját maga mondta, hogy ő Izrael történetének a legnagyobb barátja, meg a legnagyobb támogató. Ezt ő mondta a saját szavaival, tehát, és ő ezt büszkén vállalja, úgyhogy ez nem a mi antiszemita ilyen károgásunk, hanem ezt ő mondta. És ugye azt is a magyarországi politikusok is vállalják, hogy itt zsidó reneszánsz van, hogy zéró tolerancia van mindenféle antiszemitizmussal szemben, vagy amit ők annak gondolnak, a legbiztonságosabb ország, Izrael legnagyobb barátja, mindent megvétózunk, ami Izrael elítélő nyilatkozat, vagy bármilyen intézkedés lenne a nemzetközi fórumokon, úgyhogy hát mi csak tényeket állítunk, tehát nem konteózunk egy pillanatig sem, amikor erről beszélünk. Az a baj, hogy most nagyon a konteók felé tudnám elvinni kapcsolatban az adást. De hogy szerinted miért nagyon káros egyébként ez a cionista jobboldal, hogy létesült egy ilyen... Hát szerintem több dolog miatt is. Egyrészt én érzek némi ellentmondást a nemzeti keresztény vonal és... De várj, azt építik ugye, és ezt Magyar Péter is ugye kimondta, ez a legkisebb közös nevezőjük, hogy ugye a zsidó-keresztény gyökereinkre. Ez a fából vaskarika. De ez megint egy olyan nagy topik lenne, amiben nem feltétlenül kell belemennünk, de nyugodtan, hogyha van ehhez gondolatod, akkor mondd el. De én igazából nem ezt látom a legfőbb problémának így a reálpolitika szintjén, meg nyilván ez nem is egy reálpolitikai kérdés, hanem azt, hogy az szerintem összeegyeztethetetlen dolog, hogy képviselsz körmöt szakadtáig egy idegen érdeket, és plusz neked a legfontosabb a magyar érdek. Tehát ez a két dolog, és persze vannak szövetségi rendszerek, van fegyverbarátság, meg van nagyon sok ilyen dolog, de az, amit tapasztalunk ebben a kérdésben, az szerintem bőven túlmutat ezen. Tehát, hogy ugye ez akár egy szövetségi szint, és most egyetértünk-e vele, mennyire van igaza, milyen politikát visz Izrael, mind kérdéses lehet. És szerintem fontos kérdések is, és foglalkozzunk is ezekkel a kérdésekkel, mert azért ott a nagy Izrael építése, és a palesztin kérdés, és ott a térfoglalás, és ott a stb. Ezek mind reálpolitika szintjén kérdések, és ezekkel foglalkozni kell. De meg lehet szerintem ezt csinálni úgy is, mint ahogy mondjuk az európai, amúgy liberális államoknak a többsége mondjuk ezt csinálja, kivéve ahol mondjuk már annyi bevándorló van, muszáj a muszlimok felé is gesztusokat tenni, vagy nem tudom, ilyen gesztusokat gyakorolsz, hogy mit tudom én, elismered, közös nyilatkozatot, de amit az Orbán kormány csinál, az messze-messze bőven túlmutat ezen. Tehát az, amikor az izraeli labdarúgó válogatott a hazai meccseit felcsúton játsza, akkor az már nem a gesztusok, meg az ilyen partneri együttműködésnek a szintje. De ugye szintén régebben beszélgettünk, most hiszem eszembe jutott egy kép, amiben egyébként
az eszenciája a magyar közéletnek, meg a magyar politika ebben a képben szerintem leírható, hogy a miniszterelnök háza mögött lévő stadionban fogadja egymást, most ezt idézőjelben mutatom, itt Magyarország két ősi ellensége, Izrael és Románia fogadja, és ebben így leírható a magyar nagypolitika. Igen, szerintem ezt ilyen nemzeti rátekintéssel azért ezt a gombócot lenyelni, mert tényleg komoly lehet. De látjuk, hogy azért sokaknak ez nem jelent különösebb problémát, de azért ezt a macesz gombócot lenyelni már azért tényleg komoly kihívás. Tehát azért szerintem, aki ebben nem érzi a disszonanciát bármilyen alapállásból ebben a dologban, ott szerintem valami rosszul van beállítva. Tehát, hogy ez már tényleg nem csak ilyen szélső jobboldali rátekintés, de az, hogy Izrael a hazai meccseit felcsúton játsza, hát ezt azért érezzük, hogy és ugye ez a jéghegy csúcsa. És akkor most nem akarok én is ilyen reálpolitika, de konteózás irányába elmenni, hogy amikor felrobbantják a Hezbollahnak a vezető rétegét, akkor miért kellett beleszőni egy magyarországi céget, meg egy magyarországi szállat, ami nyilván tudjuk, hogy erről senki nem tudott semmit. Hát Gulyás Gergely elmondta a kormányinfon, hogy nincs mit látni. Tehát hogy valószínűleg akkor azért annyira nem mozognak, hogy mondjam, idegen terepen ezek, akik úgy érezték, hogy jó ötlet beleszőni egy ilyen magyar szállat. És akkor nem tudom, hogy ezt meddig soroljuk, mert azért mert nagyon hosszan lehetne sorolni ezt a történetet. Szerintem ezt a cionista... akkor legyen az, hogy te megmondd el a kevésbé reál politikai megközelítést ezzel kapcsolatban, mert én elmondtam ezt. Talán én inkább ebben mozgok otthonosan. Én tényleg csak most nagyon nem elmenve az ilyen hetek univerzum, meg mit tudjam én, a harmadik templom felépülése, meg ilyen témákban. De hát ezeket sem mi állítjuk. Nem. Ezeket sem mi állítjuk, ezeket a dolgokat. Fidesz közeli lapok foglalkoznak vele. Egyébként úgy, mintha ennek realitása lenne, és itt örülnénk, vagy örülhetnénk nekik, de erről szerintem beszéltünk Homoviátor adásban, úgyhogy megnézze mindenki a militáns konzervativizmus posztjait, aki erre egyébként még kíváncsi, vagy olvasson vonatkozó műveket, Gaston George-el tudnám mondjuk idézni, meg a Szentírást, de itt tényleg maradjunk picit kézzelfoghatóbb dolgoknál, de a szellemi területen itt az a baj, hogy a jobboldali elveket, nem is tudom mi a jó kifejezés, judeafikálják. Tehát zsidósítják ezeket a jobboldali elveket. Erre például nagyon jó példa szerintem, vagy volt mostanában, nem vagyok hajlandó annyira olvasni, de folyamatosan veszem a Kommentár magazint, aminek szerintem például az egyik fő feladata az ez, hogy ezt a jobboldali cionizmust mondjuk elhincse, de akár mondjuk a pár éve, egy-két éve itt megtartott CPAC Europe, vagy nem tudom mi volt, vagy most már mindig van. Itt tehát ott Amerikában is. Ott végig itt volt nem tudom, az egész izraeli Knesset, tehát akik egyébként ilyen populista jobboldali politikát folytatnak. A Knesset a parlament. Ja igen, csak azért mondod, csak hogy mindenki, aki bennül, de hát biztos, hogy Likudból voltak a legtöbben, mert ugye testvérpárt persze. Úgyhogy szerintem ez ennek az irányvonalnak a feladata, hogy itt mindent a magunkévá tenni zsidó szempontból. Egyébként, hogyha itt megint egy kicsit korábbi témákra is visszatekintés részben, hogy ugye és én nem éreztem soha egyrészt életkoromból kifolyólag is, meg esztétikai dolgokból kifolyólag is, meg világnézeti dolgokból kifolyólag is, én nem éreztem soha annyira közel magamhoz Csurka Istvánnak a politikáját, meg a Csurka Istváni gondolatokat, de amikor a Fidesz ugye domesztikálja Csurka Istvánt, mint egy ilyen szimbólumot, és kiragad gondolatokat az ő munkásságából, és ugye abból olyan releváns gondolatokat ragad ki, mint például a migrációval kapcsolatos, a Soros Györggyel kapcsolatos, a Brüsszel, Washington, stb. Kapcsolatos, ezekkel a nyugat kritikával kapcsolatos gondolatok, akkor azt azért valahogy mindig elfelejtik, amit Izraellel kapcsolatban, meg Tel Avivval kapcsolatban megfogalmazott, holott ugye ott már nagyon korán megfogalmazódtak ilyen jellegű gondolatok, és ezt is valahogy az ilyen
Fideszbe átivódott szélsőjobboldaliaknál, akik mondjuk akár az ilyen csurkai örökséget ápolják, nem látod megjelenni ezeket a gondolatokat, amik valahogy ilyen amnestia-szerűen így kikerültek Hát ez olyan, hogy válogatni kell, ami tetszik, és azt és egy dolog egyébként hozzáépült, vagy mellé épült a cionista irányvonalhoz, így a Fideszhez kötődő think tankek, meg értelmiségi oldaludvaron belül, vagy kezd hozzáépülni, ez meg az eurázsianizmus, amiről szintén ugye ejtetnénk néhány szót, ami ugye kezdődött, igen, mondjuk úgyis felírtuk itt magunknak az orosz szálat, a keleti nyitás politikájával, illetve maga ennek most már ugye megvan az ideológiai finom hangolása is, hogy ilyen például a kommentárnak egy száma, talán azt hiszem egyel ezelőtti száma, az eurázsianizmusnak volt szentelve. Egyébként nem hiszem, hogyha bárki elolvas bármi kortárs művet, ami az eurázsianizmusról szól, az megtud bármit is az eurázsianizmusról, mert mikor beszélgettük régebben egy privát beszélgetésben, az az eurázsianizmus, amit sokan kívánatosnak tartanak és vizionálnak, az szerintem 1917-ben eltűnt, tehát vagy ha nem is 17-ben, 20, 21, 22-ben, amikor a fehér csapatok még harcoltak, tehát az a millió, az már nem létezik, amikor még ott egy arisztokratikus társadalom volt, meg voltak ezek a tradíciók. Most már olyan kevert szutykok vannak, mint amit ugye Dugin mondjuk prezentál az írásaiban, meg egyfajta ilyen a vágyódás az megvan, csak ugye ezt olyan erők kihasználják, amik már nem teljesen tiszták. És ugye ez az ideológiai része, de mellette ott van mondjuk a gazdasági része, amiről még mindig nagyon sokat lehetne beszélni. Egyrészt tényleg mi az orosz energiahordozókra rá vagyunk szorulva, ezt én teljesen aláírom. Igen, meg bocsánat, csak egy közbeszúrás, hogy ennek a keleti nyitásnak van egyébként egy ilyen gazdasági realitása, hogy egyébként üzleteljünk. Mindenkivel, ahol jól járunk, azzal üzleteljünk. Hogyne. Ez idáig ez egy aláírható dolog. Hogyne, csak az a baj, hogy olyan járulékos dolgok is jönnek ezzel, mindamellett, hogy itt van az valóságunkban az, hogy szuverenitásvédelem, integritásvédelem, stb., hogy olyan járulékos beavatkozások, amik például a szuverenitás kérdését azt megkérdőjelezik, vagy hogy mennyire vagyunk szuverenek. Például ugye a külügyminisztériumnak a szervereinek feltörését, akkor nem is tudom, most ugye a Triesti kikötőről is beszélhetnénk egy kicsit, a Belgrád-Budapest vasút vonal. Az érdekeit szolgálja, igen, tehát az kifizetni, hogy történik ez az egész. Igen, tehát ezek mind itt nagy kérdések, vagy ugye most a legutóbb szerintem szintén egy szög lesz a Fidesz koporsójába, hogyha eljutunk vagy eljut Magyarország a Fidesz koporsójáig, ugye ez a Rákos rendező kérdése, ahol ugye elvileg arab befektető jött volna, az az arab befektető, az a sejk, aki ugye Belgrádban, ahonnan ugye a vasútvonal is jön, ott van mondjuk a felhőkarcoló, amit fölhúzott, és Puzsérnak volt az általam nagyon nem kedvelt Puzsérnak, ugye sok minden rosszat elmondhatnánk róla, és ő mutatott egy fényképet, hogy itt van a karácsonykor a sejknek az arcképe kivetítve a felhőkarcolón. Hogy érzitek magatokat? Milyen a magyar szuverenitás, hogyha itt ez Magyarországon itt a hősök tere mögött ott fog majd virítani. De és ezek nagyon éles képek egyébként, és ez megint az, hogy a retorikában full egyetérthetünk a Fidesszel, de ez meg ott a retorika még az álvalóság mezején van, vagy abban a szférába tartozik, de hogyha meg egy ilyen megvalósul, akkor pofán ver a valóság. Tehát ez... Igen, abszolút, és szerintem itt az orosz vonalon, azt hiszem, ezzel kapcsolatban is több podcast készült már, meg lehet, hogy berakjuk itt a leírásba korábbi podcasteket, hogy ez az orosz vonal is olyan, hogy tényleg ennek vannak magyarázható részei. Ennek vannak racionális dolgokkal magyarázható részei, de bőven
bőven túlterjeszkedik azon a kormány, meg a Fidesz politikája. Tehát, hogy amikor, itt tudom én, az ilyen szankciókkal kapcsolatban, hogy levetetnek ilyen embereket, aki egyébként nem tudom, valami félig orosz, félig zsidó, oligarcha egyébként, akit levetetnek. Ilyenek nincsenek. Ja, igen, bocsánat. Igen, tehát, hogy őt feltétlenül le kell vetetni a szankciós listáról, miért szolgálja az Magyarországnak a nemzeti érdekeit? Meg miért szolgálja az Magyarországnak nemzeti érdekeit, és biztos vagyok benne, hogy fontos gazdasági kérdésekről is szó esik, meg minden, de a 2022 óta a Szijjártó Péter 13-szor járt Moszkvába. Jó barátai vannak. Hát igen, ki tudja, hogy mit történik. Ott játszott a Zsuzsák Balázs is, de mindegy. Tehát, hogy ezek már nem szerintem racionális érvekkel nem megmagyarázható dolgok. És tényleg szögezzük le, ha az orosz gáz az olcsó, vegyük meg az orosz gázt. Pont. És szerintem ez nincs ember, aki ezzel ne értene egyet. Vagy legalábbis aki nem a leghülyébb liberális, ilyen atlantista beszopódásban van benne. Ezzel mindenki egyetért, de az, amit csinálnak, az bőven túlmutat ezen. És az is, hogy tényleg megjelenik az orosz narratíva mondjuk a közmédiába. És ez is megint egy olyan kérdés, hogy miért akkor megjelenjen az amerikai narratíva a közmédiában? De a magyar narratíva jelenjen meg a magyar érdek legyen szolgál, meg a magyar érdek legyen az első, ne az izraeli, ne az orosz, ne az amerikai, ne az ukrán, ne a német, meg mit tudom én, most ezt hosszan lehetne sorolni, ne a magyar legyen az első, a magyar érdek, a magyar narratíva, stb. És még mi is vagyunk annyi belátással itt a reálpolitika szintjén, hogy igen, hogyha vannak közös pontok, oké, használjuk, működjön, stb. De ezek mind bőven túlmutatnak ezen. Igen, és hogy miben érhető ez tetten a valóságban, hogy ugye ez határozza meg ezt az álvalóságot, vagy ez adja azt a tendenciát, amik majd érvényesülnek, hogy kitörés túrán FSB ügynöknek, vagy harcoló FSB alakulat egyenruhájába, meg plate carrierbe öltözött ezek fiatalok mennek, meg olyan zászlókkal pózolgatnak, tehát az orvosruhában nem láttam senkit öltözni, nem is kell, nyilván, csak hogy az a baj, hogy ez megint olyan lelki meghasadtságokat okoz, hogy itt az meg nincs nekünk egy magyar étoszunk, nem tudunk magyarnak öltözni, vagy stílusunkban magyarként megjelenni. Nem tudom, hogy miért van ilyen larpingra szükség. Igen, abszolút. Ez is egy rettentő fontos és nagyon... Ez most egy szélsőséges példa volt, de most hát valahol ez annak a lecsapódása. Igen, ez a spektrum egyik vége, és aki meg nem öltözik be ilyenbe, az meg elmegy felrúgni a Tisza standot azért, hogy ti hazaárulók Ukrajnát be akarjátok hozni most a NATO-ba, meg az EU-ba, és most nem akarunk háborút, meg Igen, nyilván ez a nagy egésznek a szeletei, és mind ugyanoda vezethető vissza. Én még egy kérdést, vagy egy témát akarnék, ugye itt ugrálunk nagyon nagy témákba, csak így belekapunk, de hát szerteágazó. Szerintem mondjuk azt egyébként, hogy ezek ilyen gondolatébresztők mindenkinek, aki hallgatja az adást, mert ugye, mint elmondtuk korábban, ezt a mi ideológiai ellenségeink beszélik leginkább ki, meg a narratíva az ő oldalukon pattog, az ő oldalukon van, és szerintem épp itt az ideje, hogy mi is beszélgessük, meg élővé tegyük. Igen, egyébként, hogyha releváns gondolat van akármelyik topikkal kapcsolatban, vagy ezzel az egésszel kapcsolatban, az volna talán a legjobb, akkor nyugodtan azt hozzászólásba tegyétek meg egy kulturált formában. Egyetlen egy topikot hoznék még be, szintén egy ilyen gyors rátekintési jelleggel, de szerintem rettentően fontos, és hogyha valós problémákról beszélünk, akkor körülbelül megkerülhetetlen. Ez a cigányságnak a kérdése Magyarországon. Aminek szintén különös fénytörést ad ugye a legutóbbi győzike zebra mintás ruhában, vagy zebra ügye, a zebra gate. Ja, hát de nem biztos, hogy zebrák voltak, hanem nóraszált csík. Igen. De én nem egyrészt... Itt akkor rögtön két dolog is találkozik, tehát egyrészt ez a 60 puszta és luxizás, és ez a gazdasági elit és a közpénzből
magánvagyonnál váló nemzeti tőkés osztály, stb. És egyúttal a cigányságnak. És egy harmadik dolog is találkozik itt, a Kárpát-medence ökológiai katasztrófája. Az meg, hogy elsivatagosodunk, meg most a kormány, nem tudom, 15 év után jutott eszébe, hogy gyorsan tűzoltásként, nem tudom, vizet a talajba, de egyébként amit az elején mondtunk, hogy ez a magyar mezőgazdasági struktúra, a monopolizált nagybirtokok, meg hogy 15 holdingnak a kezébe van a termőföldek nagyon nagy százaléka, az kurvára nem fog segíteni azon, hogy itt újra, nem tudom, virágozzék a Kárpát-medence, mert a nagy parcellás művelés az pont ennek az ellenkezőjét fogja elérni, de legyünk boldogok, hogy 60 pusztán már megél a zebra. Hát ez is a populizmus, tehát van egy szaporodó cigányságunk, aminek a szavazata, mint mondtuk, egyedenként ugyanannyit ér, mint bárki másé, és van az a szavazó, aki a kurva anyját Orbán Viktornak, akkor kire fog szavazni? Hát a Fideszre. Ugye ez a karakter, és mivel ott van Győzike mellette, ezért le is adja majd a Fideszre a szavazatát. Tehát nagyon sarkítva ez a helyzet a cigánysággal, és az nem egy nemzeti érdeket prezentál, hogy kormányzati retorikában felülprezentált mondjuk a cigányságnak a helyzete. Igen, meg hogy a cigánysággal kapcsolatos problémák viszont totálisan el vannak hallgatva, meg szőnyeg alá söpörve. Lásd például Fonót. Igen, így van, ami kiváló példa, mert ott aztán a designer drogtól kezdődően a cigánybűnözés kérdés, meg minden egyszerre jelent meg. De szerintem itt a nemzeti érdeken kívül, ha olyan rátekintést alkalmazunk, hogy jobboldaliként hogy lehet azt elviselni, együtt élni és azonosulni vele, hogy kis grofó megjelenik Orbán Viktor mellett, és tényleg beemelik gyakorlatilag egy ilyen fontos tényezővé, vagy egy fontos celebbé, vagy Gáspár Győzőnek a miniszterelnök levelet írt. Tehát, hogy ezeket nekem írja meg, legyen szíves hozzászólásba egy jobboldali, magát jobboldalinak nevező fideszes ember, aki ezt hallgatja, hogy ez hogy tudja szintetizálni, vagy összehozni a saját jobboldaliságával. Ezt a mély proli, mély igénytelen, tehát akár művészeti szempontból, bármilyen szempontból, hogyha ránézünk, hogy lehet ezt jobboldali embernek szemrebenés nélkül elviselni. A válaszokat várjuk a kommentben. Igen, a válaszokat írjátok meg a kommentben. De még az előzőhöz, még ez a Fonóhoz egy gyors megjegyzés, hogy a idézőjelesen gondviselésnek, vagy a Jóistennek mennyire érdekes a humora, hogy amikor a Fidesz mondjuk meghirdeti a drogellenes, mit tudjam én, kampányt, meg ugye Orbán Viktor egész sokszor beszél olyan etnikai homogenitásról, magyar fajtáról, stb. Olyan helyen, ahol annak úgy szerinte, vagy a Fidesz szerint helye van, meg ahol szavazatokat hozhat, igen, ott ezeket elmondja, majd megtörténik egy ilyen szinte egy okkult vonal van benne, történik egy ilyen, ahol minden ott van. Cigány elkövető, drog, stb. A tök inkompetens rendőrség, aki nem hiszem, hogy azért lehet, hogy azért is egy-két rendőr azért inkompetens, mert kurvára nem való rendőrnek, mert nem mer valamiért egyedül lépni, vagy beléjük van az nevelve, hogy csak parancsra cselekedhetnek, de ugye van egy ilyen, nem tudom, rendelet, vagy akár a rendőrségnek belső szabályzata, hogy már ugye nem állíthatják úgy félre, hogy erőszakkal, karambollal az út közben. Ezért az meg Somogy megyéből átkövették, de úgy, hogy Tolna megyén keresztül, és föl Siófokig. Nagyon kemény. Igen. Tehát ez nagyon kemény. Igen, tehát ebben a képben is nagyon sok minden benne van. Tehát szerintem van olyan, ami valós, ketyegő ilyen bomba, amin ülünk, akkor ez szerintem az. És hogy ez pontosan milyen formában fog majd robbanni, az arról lehet beszélgetni, de hogy ez egy probléma, ami szőnyeg alá van söpörve, az teljesen biztos. Ez így van, nem tudom, hogy a cigányság meg tudja szervezni. Már ugye voltak ilyen kísérletei, hogy megszervezze önmagát, megye, elszakítás kérdése. Ha nem szervezi meg önmagát mondjuk a idézőjelben a legjobb forgatókönyvben, és erre már vannak példák,
hogy megnézzük azokat a településeket, amik mondjuk 100%-ban cigánylakta települések, mert ugye sajnos már egyre több ilyen van Magyarországon. Hát ott milyen állapotok uralkodnak? Hogyne. Hát ott a példa, ezt meg kell nézni, és látjuk, hogy mi történik a legjobb esetben. De ez megint egy olyan topik, ami nagyon messzire vezetne, meg nem is akarom szétfeszíteni ezzel kapcsolatban, de ezzel kapcsolatban is nyugodtan lehet kommentelni, és lehet, hogy valami releváns gondolat is megfogalmazódik. Igen. És mondtad, hogy még te szeretnél feltétlenül egy topikot behozni. Egy topikot, de az is csak azért, hogy legyen itt a látókörünkben. Ugye most a gyülekezési törvény módosítása, amit ugye Lex Sprite-ként vált ismerté, hát ja, kurva jó, mi nagyon örülünk neki, hogy nem lesz Sprite, tehát ezt a Fidesz részéről csak ugye támogatni tudjuk. Csak lássuk ugye, meg! Ja, de lássuk meg, igen, mérjék meg még, hogy járnak jobban, és meglássuk, de maga a kezdeményezés az rendben lenne, ha erről lenne szó, de ugye nem erről van szó, ettől függetlenül ne legyen Pride, ezt 100%-ig támogatjuk, de nem erről van szó. Meg is tettünk mindent ezzel kapcsolatban az elmúlt, nem tudom, 20 évben, és én legalábbis nem kaptam ezért, nem tudom, köztársasági érdemkeresztet, de lehet, hogy valaki megkapta, én nem. Helyetted. Valaki megkapta helyetted, én nem, annál több könyvgázt, meg bírságot, meg stb. De ez egyrészt ennek szerintem normális jogállamban, ahogy magát ezt a rendeletet, bár mondjuk rendeleti kormányzáson tököm tudja már mióta, úgyhogy az se normális egyrészt, de jogállamban ezt nem így kellene meghozni, hogy hoznak egy törvényt, ami majd az 15. alaptörvény módosításra fog hivatkozni, ami még ugye nem történt meg, de ugye magának ennek a törvénynek elvonatkoztatva a Pride-tól az a lényege, hogy tényleg sarkítsunk, hogy bármi, ami a kormánynak nem tetszik, azt ugye betilthatja, tehát azt nem fogja engedélyezni, és ugye ehhez felhozták az arcfelismerő rendszerek bevezetésének kérdését is, ami ismét azért nézzük meg, hogy Brüsszel, az elnyomó Brüsszelhez képest, mondjuk ez meg az elnyomó nyugathoz képest, ez egy mekkora szabadságfokot jelöl. Nekem itt nagyon a kínai kreditrendszer villant be a fejembe, és ugye visszautalnék arra, amikor talán tavaly ősszel volt, amikor ugye a kínai belügyminiszter, közlekedésügyi miniszter volt itt egy tök titkos találkozón, amit sehogy nem kommunikáltak le, és ugye csak annyi jött le belőle, hogy egyrészt kínai rendőrök láthatnak el majd feladatot, itt már kurva sok kínai van mondjuk a Balaton partján, vagy nem tudom. Mondjuk azt tegyük, hogy tényleg vannak. Nagyon sok kínai van. Konkrétan van kínai negyed. Igen. De akkor itt is vessük fel a szuverenitás kérdését újra, hogy itt akkor mi a helyzet, hogyha egy másik állam, ami egyébként deklaráltan ugye egy kommunista állam, amitől mi ugye a sziklaszilárd arab törvényünkben ugye elhatárolódunk, az erőszak monopóliumát birtokolja a magyar rendőrséget, tehát ez ismét egy ilyen agyrém, ébresszen fel valaki, tehát de ezt ismét nem gondolja át a Fidesz szavazó, hogy ez mi? Azért, mert a Fidesz szavazónak nincs dignitása, tehát ezek alapján dönt. És na ide visszakanyarodva, hogy ugye itt születtek megállapodások, és ugye az egyik az volt, hogy közbiztonsági megállapodás. Vajon mi születhetett a rendőrök kérdése mellett? Hát mi? Ami szerintem most ért be a gyümölcse, ugyanazok az arcfelismerő rendszerek, amiket ugye Kínából Szerbiába is importáltak, ugye jól tudom, onnan igen, ott vezették be. Úgyhogy ez is egy akkora kérdés, hogy a mi nemzeti keresztény és szabadságharcos kormányunk az miért csinálja ezt? Mi? De ezt is írjátok meg kommentben. Igen, meg ugye maga a módszer, hogy ugye ez ahogy régen a gyerekeknek beadták a gyógyszert, hogy egy kanál mézbe bele volt törve a keserű pirula, tehát hogy itt egy jó ügybe becsomagolva, egy jobboldali szempontból, meg egy nemzeti szempontból igenelhető ügybe becsomagolva egy olyan, ugye ezt az ilyen salátatörvénynek szokták hívni, becsomagolva egy olyan intézkedés, ami hát adott esetben nagyon-nagyon komoly következményekkel járhat, és most megint jön a fideszes
panelválasz, nem kell olyat csinálni, meg én nem félek tőle, mert betartom a törvényeket, meg stb. Csak hát aztán ezek a törvények igen flexibilisen tudnak alakulni, meg a politikai berendezkedés is, és aztán majd meglátjuk, hogy ki az, aki éppen a margon kívülre kerül. Nem tudom, hogy melyik Mi Hazánkos felszólalónak mondta válaszba a Tuzsan. Azt hiszem, ugye az a belügynek az államminiszterhelyettes. Az egyik felszólalt talán pont Torockainak a felszólalására, hogy hát uram, ön minden nap bejön a parlamentbe, itt is arcfelismerő rendszer van, akkor az utcán ez miért lenne gond? Tehát, és ismét az most erről lehetne egy filozófiai vitát nyitni, de nem fogunk, és én a magam részéről megtenném most az árszót, hogy mennyire kell egy jobboldali társadalomban, mennyire kell kontrollt, kívülről alkalmazott kontrollt bevezetni. Hát ha az aktuál politikát nézzük, kontroll nélkül nem működne a világ, de a jobboldalnak soha nem az volt a koncepciója, nevezzük így, hogy kívülről alkalmazza a kontrollt, hanem ez mindig a belső létrendi rangból fakadt. Ugye talán Szent Pál is mondta, hogy nem volt nekik, talán pogányokra mondta, de ez elismerően hangzik, hogy nem volt nekik törvény, mert ők voltak a törvény önmaguknak. Tehát ezt lehet úgy is érteni, hogy miért nem fogadják el a Szentírást, meg úgy is, hogy valaki önmagát kormányozza, tehát autarka. Ez a filozófiai szakkifejezés erre önmagában megálló. És ez lenne a kívánatos, és ugye szintén Evolára már itt hivatkoztunk, ő írt egy egész hosszú könyvet, azt hiszem a Tao Te Chingről. Hogyha már Kína, akkor a klasszikus Kína, ami ugye úgy kezdődik, hogy amikor elfogyott a Tao, az út, akkor megjelent a külső törvény. Tehát itt ez a helyzet. És ismét azt tudom mondani, hogy magunknak arra kellene törekedni, hogy elvekben tényleg jobboldaliak maradjunk, lássunk át ezen a szitán, és hát tegyük magunkével ezeket az elveket, és nem tudom, alkalmazzuk magunkra. Az nem egy jobboldali állam, vagy nem abban ismerszik meg egy jobboldali állam, hogyha kívülről ilyen diktatórikus eszközökkel betartatja a törvényt, hanem úgy, hogyha megvan egy organikus társadalom, és az önmagát kontrollálja, önmagával tartatja be ezeket a törvényeket, mert megvan benne egy organikusan felépült, elvekből fakadó, mértéktartó egyensúly. Nagyon. Szerintem ez egy szép zárszó, én csak annyival tudom kiegészíteni, hogy minden egyes felvetett témával kapcsolatban várjuk a hozzászólásokat, ezeket bátran tegyétek meg, és tényleg nagyon fontos azt leszögezni, amit itt a műsor során többször is elmondtuk, hogy ennek a műsornak, ha van célja, akkor az, hogy ezt a kétbites rendszert, ezt valahogy ezen kívül helyezze a gondolkodást, a valódi jobboldaliaknak a gondolkodását ebből a kétbites jelenlegi aktuál politikai rendszerből kiemeljük, és valahogy kívül helyezzük. Én azt hiszem, hogy nagyon sok témát felvetettünk, nagyon sok gondolatot elindítottunk, lehet, hogy lesz folytatása is ennek a beszélgetésésnek, de hogy ezeknek a témáknak lesz folytatása a mindennapjainkban. Az álvalóságunkban. És mind a valóságban, mind a virtuális valóságban, abban egészen biztos vagyok. Köszönjük szépen, hogy meghallgatotok minket. Egy fontos szolgálati közlemény, amennyiben lehetőségetek van rá, akkor légy szíves, ezt a műsort is lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és tényleg a kommenteket most nem csak azért várjuk, hogy az algoritmus pörgesse, hanem azért is, mert szerintem nagyon sok olyan gondolat föl lett vetve, amivel kapcsolatban az értelmes és építő jellegű vitának helye van. Úgyhogy én a magam részéről köszönöm szépen, köszönöm neked is, hogy én is köszönöm. voltál, és köszönjük, Sziasztok. hogy meghallgattatok. Sziasztok!